Sziasztok! Megpróbálom minél becsületesebben megcsinálni ezt a nyereményjátékot. Látjátok a Facebook oldalt, ha látjátok. Hoppá! Ide kiírtam nektek egy papírra, hogy kik osztották meg. És van egy másik papírom is, hogy ki hányszor. A neveket felvittem egy hivatalos sorsoló oldalra. Nem lehet látni, jaj. Így. Itt van a sorsoló oldal. Mindenkinek itt van a neve egyszer. Pontos idő 23:58 még. Most viszont kitörlöm a nyereményjátékot. Oké. És akkor ráfrissítünk a pontos időre. Van még másfél perc. Addig elmondom, hogy 3-szor fogok rányomni erre. Látszik? Látszik valamennyire. És mind a 3-szor a legelső név lesz az adott aktuális nyertes. Amit felírok a kis papírkámra, mert egyébként simán elfelejtem. Amint végeztem ezzel, én ezt feltöltöm a YouTube-ra, és a feltöltött videót pedig a csoportba teszem fel. Pontos idő, fél perc van hátra. A Facebookba ki is lépek. Úgyhogy már csak pontos idő. És végre 27-e van, de érdekes, nem írja ki nap, azért elfrissítünk, biztos, ami biztos. Na szóval kezdődik a sorsolás. Elsőre azt a bőrszíjas karkötőt nézzük meg. Horvátné Varga Viktória az első. Jó. Másodikra azt a női ékszerszettet. Ide rákattintok, hogy újra. A női ékszerszettet Káplár Brigitta. Viszi, és a gyerek Hello Kitty szettet pedig Ollári Vivi. Azt még el kell mondanom, hogy 3-an közületek nagyon aktívak voltatok, a Krón Anna Mari, a Viki, és a Niki volt az, aki orbaszájba osztogatta, és nagyon szépen köszönöm, úgyhogy nektek lesz valami külön díj is.